Sziasztok! Ebben a mai videóban kártyát fogunk bontani. Mindva 5 van, bocsánat. Na, mondjuk ki. Na, kibontottam. Nézzük meg, hogy mi van benne. Itt az egyik, amit teljesen szétszakítottam. Itt az egyik. Itt a másik, nem tudom melyik az elejé, szerintem ez. Ugyanazok. Az hogy? Ugyanaz, mint az előzőbe. Ez hogy? Ezt a szemetet kidobom. Mindva, bocsánat, azt mondtam, hogy 4 van, nem, 5 van. Csak bocsánat, ugyanazok. Hát, de jó. Ugyanazok, hogy lehet? Na mindegy, sziasztok!